Mautner Zsófi vagyok, gasztronómiai újságíró, szakácskönyvszerző, Budapesten élek, 15 éve foglalkozom hivatásszerűen gasztronómiával, és a kezdetektől fogva az a küldetésem, hogy a házi főzés, az otthoni főzés örömét osszam meg közönséggel, és főleg az utánunk következő fiatal generációkkal. A főzésben a legnagyobb ihletadóm nekem mindig a szezon és az évszak. Én úgy gondolom, hogy az évszak zöldségei és gyümölcsei mindig szépen fogják a kezünket, és végigvezetnek bennünket az egész évben, és mindig választ adnak arra a nagyon nehéz kérdésre, ami mindenkit foglalkoztat, hogy mit főzünk. Bárhol járok egy városban, akkor mindig az első hely, ahol ellátogatok, az a piac lesz. Szerintem egy piac rengeteget elárul egy országról, egy népről, az adott városról, az adott népnek a táplálkozási, étkezési kultúrájáról és szokásairól, úgyhogy mindig ez az első kiindulási pont. Amikor külföldi vendégeknek főzök, magyar konyhát szeretnék megmutatni, akkor 2 célom és 2 küldetésem van. Az egyik, hogy megmutassuk, hogy a magyar konyha milyen fantasztikusan színes olvasztótégely és milyen gazdag kulináris, kulturális öröksége van, és hogy itt a zsidó konyha, cigány konyha, a francia konyha, az osztrák-magyar monarchia, az erdélyi konyha, tehát rengeteg hatás érte a magyar konyhát, amitől igazán izgalmas. A másik küldetésem pedig azt megmutatni, hogy a paprikás ételeken és a gulyáson túl is micsoda izgalmas paletta van, és hogy rengeteg zöldséges ételünk van, fantasztikus főzelékek, levesek, szószok, sütemények, tehát ezt a sokszínűséget szeretném bemutatni. Gyerekkorom óta főzök, fantasztikusan főző nagyszülőkkel áldott meg a sors, és a szüleim is nagyon jól főztek. 2 örökséget építettem be a főzésembe és a mai kulináris identitásomba. Van egyszer egy falusi, vidéki, kelet-magyarországi alföldi örökség, amit nagyon szeretek használni, és van egy budapesti hétköznapi klasszikus magyar konyha, amire szintén nagyon sokat építek, úgyhogy ezt a 2-t hozom otthonról. Ehhez jött utána hozzá az a rengeteg utazás, ami számomra a leginspirálóbb, és ezt a 3 dolgot szeretem igazából a főzésemben és az ételeimben összerakni, és azt gondolom, hogy mindig minden konyhában az a legjobb végeredmény, hogyha az ember a saját személyes örökségét tudja egy ételben megjeleníteni, tehát nálam ez részben az a nagyszülői örökség, részben pedig az utazások által megérkezett fűszerek, világkonyha, kulturális örökségek, úgyhogy ez inspirálja az én konyhámat.